Minden okés. Gyorsápakolok. Jó. Na, nagyon tudok azt. Sneakerness for gyerekek. Megyünk fellépni. Több ezer ember előtt, kíváncsi leszek. Egyébként sokan lesznek. Remélem, hogy nézhettem el is. Aztán jó bulit csapunk. De amúgy innen közel vagy, nagyon 7 perc. Odaérünk. Az arénába kell megállni, mert ott nem nagyon van parkoló. Aztán onnan jön az Adeno, jön fel nekem DJ-zni. És nem adjuk. Neki 15-55-kor lépek föl, most van 14 óra 14. Időben vagyunk. Szóval nem köstünk le még semmiről. De végül nem is fogunk. Úgy látom koszos ez a szakma, 10 emberből 10 is átbatma. Mostanában mindenki legyen. Én megmondtam, hogy a szerelem kirekezte. Hozom a Glockot, a Nerföt a hátsó kertben, Fresh AMG. Fortnite Store-ból megvettem sokat, csajszi a GTA roleplayemben. Vajon ki szeret a való életben? Hey BTs, ez mi a fasz? Miről beszélsz, engem ez ki akasz? Menni a sírjál a lányok után, engem roadman type-ok izgatnak.